Úristen, 7-es szintű szar. Nekem a healer kivételére... Közben megállítottam a videót. Bence, nézd már ide, milyen komoly. A Látod? baltás? A feje... Bocsának, meg szét van lőve a feje. Ja, azt nézem én is pont. Bence, menjék, én gótozok rád. Oké. Ája, nincs. Cserpage-re rányomtam. És az meg megölnek. A jó izébe. Nem, jó, nem öltek meg. Goto. Közbatja. Megmentettelek? Hát igen. Csak nem tudok rákattintani a felkiáltójára valamiért. Tűnjön. Ami tombizét kell. Na végre. Ja, Spider-t. Itt elütni? Be. Turnin. Finálest. Jó, most egy csomó XP-t kapunk. Sampling Silk. Fú, bazd meg, itt már 700-at adnak. Quest has been... Na, ez bazdmeg. Ezt a tombot? Blask. Úgy nézzük már meg az utolsó... questet. Mennyi XP-t ad, vagy 5000-et? Toxic? 1400-at adnak. Jaj. Azt a... Istenem, Na, 30... azzal lehet ám fejlődni. Ja, mindig új, meg új. Na, öljük meg. Na, gyere, pókodja. Miért neked elfogadtatta a küldetést? Aha. Kurva anya. Ne beszélj egy csúnyán. Bár mindegy, nem vagyunk hívők. Bemegyek hozzád. Goto. Igen, Bence. Nem. Na, kapjad ezt a pókot még köztem. Mind a kettőt rám hívtam, jó? Hülye vagy? Már mindegy. Master Will has Lagidót. Úristenem, bebukoltam. Ó, hív már újra. Jó. De nagyon szeretem. Dove 47 is calling. Na, jó. De béna vagyok. Mi? Na, átteszem magam is online-ba. De valamelyik rám ír, valamelyik bolond, és vagy felhív, kirúgom a Mennyországba. Hívom mind a kettőt. Bátyus, Okay. gyere! Gyere, bocsi. Ez jó volt. Fütyültem, bátyus, gyere! Azt is van. Te meg mindjárt meghalsz. Miért? Hát, Ja, mert itt rajtam van aztán- mind a két pók. És engem gyop le. Nem, mert itt vagyok én is. Hát jó, hát, na, így úgy van. Di-di-di-di, di-di-di, di-di-di-di. Kérlek, Bence, ne! Indiana Jones. Mindjárt
Mindjárt lecsapjuk. Hát én nem csapom, annyit mondok. Csak te küzdesz fel amúgy, Bence. Miért is? Nem is tudom, mert utolsót rálattam. Téged is ütött. Hát engem attól Várja. üthet. Hopp! Rám esik! Nem adott egyet se. Tom Shutter, mi van? Fú, ketté vágtam a bátyust. Kurikó. Mi az, hogy nem ad egyet se? Valami tombokat kell leütni. Azt olyan meg nincs itt. Várjál, ki kell találni, hogy jutunk át a pókálón. Hol jár a videó? Már 15 perc. Az jó. De úgy, hogy már egyszer megállt. Az lesz az első rész. Ez a második. Még... Ugye nem töltünk fel az első részt. Át tudunk menni? De majd... Mi? Nem tudunk. Majd átküldöd a videót, majd megszerkeztem ok. Mi a... Akkor fogadd el, várjál, gyorsan átküldöm. Addig is egy vágás lesz. Sziasztok. Itt is vagyunk! Csak vágtunk. Mit akartál mondani, mondjad? Bence! Na azt akartam, hogy ki kéne ötleni. Itt van! Gyere már! Itt vannak! Gyere, tépézz rám! Várjál, tépézzek. Mi ez? És ott vannak a nyilak! És ott írja, hogy próbálja kinyitni, csak nem tudja. Sétering. Én csap mindegyiket, amelyeken nyíl van. Jaj, tényleg, szét kell rombolni. És itt vannak. Disturbing the peace. Szét kell Zavar meg a békét. Azt jelenti. Tudom. De akkor van még egy. De tudom azt, hogy hol van, majd mutatom. De miért mész el? Oldal. Az igen, az összesen. Zavarjuk meg a halottakat. Bazd meg! Takarodj már! Nem a csontot akartam, te paraszt. Goto! Maradj már ott, Bence, hol vagy? Törjed a izéket. Se Egy megvan. törring. Egy megvan. Megvan a második. Nekem is. Hú, hallod. Harmadik. Hatodik. Nyolcadik. Kilencedik. Tizedik. És megvan. Várjál már egy kicsit. Oké. 28. 62. Server shows another tomb. No luck. Menjél fel, gótozok rád. Oké, Gótó. várjál, majd szólok. Gótó. Ó, éppen hogy felértem. Nem tudok rákattintani, na végre. Na. Ha meg... Sampling. Ez jó. Spider. Disturbing the peace. Gyere, csapjuk le ezeket a szaros pókokat. Várjál már, hányat kell? 6-ot. Sulk-mulk. De érted már? Hatot. 700 gold meg minden. Elfogadtam úgy? Várjál Ja. már. Megnézem. Hol kell -e itt? Mert eddig nem is így kellett. Igen, in progress. Na 3, 2, 1. Összehívtam mindegyiket. Majd szólok, Bence, mikor köszönjünk, mert már 9 percnél tart. Oké. Tudom. Nem, te hallottál valamilyen furcsát? Nem. Olyat, hogy ding-ding. Most néztem amúgy a Nem. Skype-ot, még 40 valamány másodperc, nem láttam pontosan, vagy perc, vagy másodperc. Bence, szerintem én meghalok. Nem, mert itt vagyok. Szia, Bence!
De köcsög vagy, gyere már vissza. Megyek. Miért? Gyeren, leüt. Csapjad már. Alig van élete. Köszönjél, Bence! Hello, sziasztok! Következő rész, most veszük Hello, fel. sziasztok. Keressetek Facebook.